Na, Imre László, csomagbontás lámpa, a csomag nincs sérülve. Ennek ma legalább volt esze. Törékeny. Azt mondja, akkor szépen felvágjuk. A vitatkozás elkerülése érdekébe. Ezt már vastagonban van csomagolva. Laci barátunk biztosra ment. Ha! Öcsém, ezt te adtál neki ragasztót. Na, ezzel nem lesz gond. Remélem. Öcsém, azt a bemonám, ez még kis kutya izébe is. És egy szép lámpicsek. És ez is el van törve. Remélem lehet hallani. Jó, ez a héten ez a második próbálkozás. Ez Magyarország. Ha! Jó, ennek is ugyanúgy el van törve a belső fele. Lehet is látni, ugye? Tessék. De mindjárt, hogy még akkor hátulról lehessen látni. Ugyanúgy, mint a héten, ez már a második ilyen csomag. Gyönyörű. Nagyon szuper. Tessék. És már teszem is oda, hogy lehessen látni, hogy mi van ebből is kitörve. Ugyanaz, mint a másik. Ennyi. Így mozog az egész belseje. Tessék. Darabokra törve műanyag felfogatások. Ennyi. Tehát Lacikám, akkor ez lenne a bizonyíték, hogy te is